Igazából ha rákattintottál erre a videóra, akkor tudod, hogy miért készül. 4 nap múlva fogom lefutni a maratont Olaszországban. Ez elég minimális futástapasztalatom van, 1 hónapot készültem fel erre a versenyre. Szeretném kicsit dokumentálni, hogy milyen a felkészülés, milyen érzések vannak bennem, mik történnek, milyen az egész élmény igazából, ha más nem magamnak. Hogy is jött nekem ez az egész. Az úgy kezdődött, hogy 1 hónapja kezdtem el újra futni. Nem olyan hosszú távokat, ilyen átlagos 5-8 kilométereket. És egyszer hallottam, hogy valaki futott 20 kilométert, amit ki is próbáltam, mert miért ne. És nagyon megtetszett ez a hosszú távú futás. Ez pont akkor volt, amikor a Spár maraton itt volt Budapesten. És én akkor szerettem volna lefutni a maratont, de sajnos nem jött össze. De annyira fejembe vettem, hogy néztem is, hogy hol vannak még erre lehetőségek, és hát én nagyon szeretek utazni is. Tehát elmenni Olaszországba, és ott lefutni egy maratont, ez a kettő, ez teljesen én vagyok, tehát ez egy nagyon jó lehetőség most nekem, és kurva nagy élmény lesz. Aztán mindenképp szeretnék róla csinálni valamiféle videót, hogy meg legyen emléknek. Hát hogy is nézett ki a felkészülésem? Úgy intenzíven, úgy 2 hete kezdtem felkészülni erre az egészre, és ez úgy nézett ki ez a dolog, hogy amikor én fejembe vettem, hogy leszeretném futni a maratont, akkor futottam 32 kilométert a 2 félmaraton után, és akkor egy kicsit megsérült a lábam, ott túlerőltettem, lehet, hogy nem volt a legjobb ötlet ilyen sok kilométert futni. És ott egy kicsit pihentetnem is kellett a lábamat, aztán szép lassan kezdtem visszaszoktatni a futáshoz. Először futottam 5 kilométert, akkor egy kicsit még fájt, tehát pihentettem, és utána kipróbáltam 10 kilométert, ott már jobb érzés volt, utána még egy kicsit pihentettem, tehát pihentettem is, de aktív is voltam vele. Tehát igazából a felkészülésem most abból áll, hogy 10-20 kilométereket futok, kondizok mellette. A lábedzést azt most kihagytam, mert így is nagyon sokat futottam, nem szerettem volna még plusz stresszt rárakni a lábamra. Nyilván egészségesen táplálkozom mellette. Aztán most szerintem ma vagy holnap fogok még futni egy ilyen 8-10 kilométert könnyedebb tempóval. Utána péntek, szombat már szeretnék rápihenni, ezt a 2 napot, ezt meghagyom majd egyet estemnek pihenésre a maraton előtt. Nézzük meg, hogy mi is a célom igazából most ezzel a maratonnal. Most nem szeretném nagyon túlterhelni magam, ezért nincsenek olyan őrült időelvárásaim magamtól. Én 4 óra 30 perc fölé nem szeretnék menni, mert ha egy 5:30-as átlagot tudok tartani, amit tudtam tartani a 32 kilométeren is, akkor 4 óra körül be kéne fejeznem a futást. Plusz még talán, hogyha egy kicsit rá kell pihenjek, vagy valami. Semmiképp nem szeretném túlerőltetni magam túl gyors tempóval, mert nem volt rá elég időm felkészülni. De az élmény miatt, meg azért, mert a fejembe vettem, és most már ilyenkor nekem muszáj megcsinálnom valamit, hogyha fejembe veszek. Ezt mindenképp szeretném lefutni, és nekem az a tervem, hogy jövőre is indulok, összeállítok valami normális edzéstervet, kicsit beleásom magam itt a tudományos dolgokba is, hogy szoktak felkészülni a maratonisták, és jövőre nézni valami maratont, ahol kitűzök magamnak egy normális időcélt is, mert azért én 24 éves vagyok, kevesebb mint 4 óra alatt szerintem le kéne tudnom futni. Nagy vonalakban ennyit szerettem volna, kicsit felvázolni így a helyzetet. Fogom dokumentálni az egész futást, az utazást, tehát hogyha érdekel, akkor nézz vissza a csatornámra. Sziasztok!